Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm kedves közösségünket a Cseppeli Fasán Kárpát Zeneiskola jubileumi tavaszi hangversenyén. Jubileumi, mert immár 10. alkalom, hogy a tavasz beköszöntőre a zeneiskolán megrendezi a tanév legnagyobb összefogást igénylő koncertjét. Részt vesznek rajta az iskola jelenlegi és volt növendékei, jelenlegi és volt bűvésztanárai, valamint a névadónk nevét viselő Vasalgárpát vegyes van. Külön öröm számunkra, hogy a fellépők sorában felnőttként ott vannak azok az egykori növendékeink, akiknek kapcsolata nem szakadt meg az értékes zenével, és évről évre visszatérnek hozzánk egy ilyen ünnep alkalmára. Idei tavaszi hangversenyünket az egyik legnagyobb barokk zeneszerző Georg Friedrich Händel emlékének szenteljük, aki 1685. február 23-án a németországi Halléban született, és 260 éve 1759. április 14-én Londonban hunyt el. Világjáró muzsikus volt, Németországban kezdte működését templomi orgonistaként, 1706-tól Itáliában volt ünnepelt zeneszerző, majd visszatért hazájába, de 1714-ben végleg Angliába költözött, és itt élte le hátralévő életét. Első és második György angol királyok pártfogoltjaként műveivel hatalmas sikert aratott. Művészete jelentősen hangszeres zene terén, például a híres vízi zene, amely királyi felkérésre született, és a tervezén egy hajó mutatták be először. Az igazi kiteljesedést azonban az opera és az oratórium műfaja hozta el számára. Különösen bibliai témájú oratóriumai híresek, valódi zenedrámák, és akár színpadon is előadhatóak. Legyőzők a Saul, a Judás Makkabeus, az Izrael Egyiptomban, és a Messiás, amelynek Halleluja kórusát azóta is hagyományosan felállva hallgatja a brit közönség. És a mai hangversenyünk záró műsorszámaként is fel fog csendülni. Endő zenéjére a drámaiság, a ünnepényes barokk pompa a legfőbb jellemző német és olasz stílusjegyek ötvözetében. Az angolok és a németek is nemzeti zeneszerzőjüknek tekintik. Hangversenyünk első műsorszáma a Messiás című oratórium 16. áriája, Rejoice, ugye angol nyelvű oratórium. Az ária szövege idézett Zakariás próféta könyvéből: örülj Sionnak, leánya, örvendez Jeruzsálem, leánya, ide jön a te királyod, igaz és szabadító ő, és békességet hirdet a pogányoknak. Az áriát előadják Pintér Ilona Eszter. Ének dr. Szentkirályi Aladár és Várfüldi Anna Hegedű, Juhász Zita Cselló és Nagy Csaba Csepaló. Fogadják őket szeretettel. Thank you.
futballára írt C-dur szonáta következik, illetve abból három tétel, egy lassú bevezető, lágjátó, és két násztétel, gamot, illetve nemben. A művet előadják Hozi Enikő és Ürmös négy fegyel.
Thank you.